Beszélhetnénk? Nagyon várnak rám Brínél. Én vagyok a jégfelelős, úgyhogy... Lynette, kérlek! Figyelj! A végén, amikor eljöttem, úgy tűnt, hogy a gondjaink ekkorák. Úgyhogy leléptem. De most már rájöttem, hogy csak azért tűntek akkorának, mert olyan közel voltunk hozzájuk, és előlem is eltakarták azt, hogy mennyire nagyon szeretlek téged. Ennyire. Most már látom. És el kell mondanom neked, mert ez ilyesmi nagyon fontos kimondani, amit még lehet. Tudom, a jég olvadozik, és nem egészen értem, mit mondasz. Azt mondom, hogy tudom, hogy tovább léptél. És remélem, hogy boldog leszel. Azért, mert te, Lynette. Te leszel mindig életem szerelme. Ennyi. Hogy érted azt, hogy tovább léptem? Greg mondta, hogy szakítottál velem, mert valaki mást szeretsz, úgyhogy... Igen, mást. Téged.